Üdvözlök mindenkit a Surviving Mars Akadémia második részében. Ebben a sorozatban lépésről lépésre mutatom be napjaink egyik legizgalmasabb és legösszetettebb kolóniaépítő játékát, a Surviving Mars Relaunched. Az előző részben megnéztük, hogyan érdemes beállítani a játékot még a kolónia elindítása előtt, hogy a lehető legjobb alapokkal vághassunk neki a Mars meghódításának. Most pedig tovább lépünk, és részletesen bemutatom a játék kezelőfelületét. Megnézzük, hogy mit jelentenek az egyes ikonok, hol találjátok a legfontosabb információkat, és hogyan igazodhattok el a felületen, hiszen ezek ismerete elengedhetetlen ahhoz, hogy később gyorsan és hatékonyan tudjátok irányítani a saját marsi kolóniát. Ha készen álltok, akkor vágjunk is bele! A mai alkalommal, tehát a játéknak a kezelőfelületébe fogunk belenézni, és akkor nézzük is, hogy milyen ez a kezelőfelület. Alapvetően a Surviving Mars és a Surviving Relaunched kezelőfelülete az hasonló, de a Surviving Mars Relaunched-ban eltérő módon nézhetnek ki a különböző ikonok, illetve eltérő helyeken is lehetnek. Most itt a Surviving Mars Relaunched-nak a kezelőfelületét láthatjátok. Ez egy közepesen bonyolult kezelőfelület, bonyolultabb, mint a City Skylines, vagy a City Skylines 2-nek a kezelőfelülete, viszont kevésbé összetett, mint mondjuk az Europa Universalis 4-nek vagy 5-nek a kezelőfelülete, hogy csak két paradoxos játékot mondjak az összehasonlítás kedvéért. Nézzük akkor a különböző ikonoknak a csoportosítását. Itt látható az, hogy milyen szakaszában van a játék. Itt látható az, hogy éppen hányadik nap, hányadik órában vagyunk. Ez a két ikon igazából csak tájékoztató jelleggel van itt, illetve itt látható a sebesség is. Hogyha minden rendben van, akkor föl szoktam tolni maxra, hogyha valami kisebb probléma van, akkor visszaveszem normára, ha nagyobb probléma, akkor pedig azonnal pauzálom a játékot. Most el fogom mondani, hogy az egyes ikonok hol találhatóak, de a nyersanyagoknak a tárgyalásába részletesebben nem megyek bele, mert azt majd egy következő részben fogom megtenni, ugyanis úgy elég hosszú lenne a videó, hogyha minden egyes nyersanyagot itt végigvennénk. Itt található a pénzünk, millió, illetve milliárd dollárba van kifejezve. Itt lehet azt látni, hogy miből van pénzünk, elsősorban a ritka fémeknek az exportjából, de lehet szerezni a különböző kutatások nyomán, vagy akár a frakcióktól, akár kereskedelem útján is. A különböző törvények, azok a Surviving Mars Relaunched-ban jelennek meg, a fenntartásuk némi pénzt igényel, tehát ez egy állandó kiadás lesz számunkra, illetve az is kiadás lehet, hogyha a tudománypontokat valamilyen módon szeretnénk boostolni. A pénz az alapvetően, és ez nagyon fontos, nem kritikus pontja a játéknak. A pénz az abból a szempontból kell neked, hogyha van valamilyen váratlan kiadásod, illetve hogyha pluszba be kell rendelni nyersanyagokat, milyen nyersanyagokat, amiket nem lehet elérni a Marson, a különböző magokat, amelyek a Mars kizöldítéséhez szükségesek, illetve amik már termékek, amiket be kell majd rendelned rendszeresen, ezek a machine parts, a gépalkatrészek, illetve az elektronikai cuccok. Ezeket egyébként már saját magad is elő tudod állítani, csak munkás kell hozzá, illetve gyár. Menjünk tovább, itt találhatók a különböző kutatási pontok. Most itt azt lehet látni, hogy 200 kutatási pontot szerzünk naponta, ez úgy jön össze, hogy 300-at kapunk a szponzortól, azután is kapunk önmagában 100 kutatási pontot, illetve 200-at levon azért, mert valamilyen frakció törvényünk van, aminek a fenntartása kutatási pontokba kerül. Ha ide belekattintunk, akkor meglátjuk az egész kutatási fát, itt lehet a különböző kutatásokat kifejleszteni,
Előjáróban annyit mondanék erről a fűről, hogy érdemes rámenni az úgynevezett breakthrough kutatásokra, amelyek korszakalkotó egyedi fejlesztéseket fognak jelenteni. Itt arra is van lehetőség, hogy az egyes kutatásokat némi pénzért cserébe kiszervezd, és ebben az esetben több kutatási pont fog majd bejönni. A kutatásokról későbbiekben még bővebben fogok beszélni, annyit lehet összefoglalóan mondani, hogy próbáld meg minél inkább fölpörgetni ezeket, hogy minél gyorsabban menjenek, mert abban az esetben sokkal több lehetőséged lesz a játék során. Itt pedig azt lehet látni, hogy a kutatás éppen hány százalékon található. Itt találhatóak azok az alapvető erőforrások, amelyről részletesebben még szó lesz majd egy későbbi videóban. Áram, oxigén és víz. Ezek közül a legfontosabb az áram lesz, mert ha áram van, akkor minden van, akkor tudjuk működtetni az összes többi szerkezetet, dómot, gyárat. Éppen ezért nagyon fontos, hogy minden esetben ezek pozitívban legyenek, itt mindig a növekményt fogja ez megmutatni, hogy mennyi a többlet, amit szerzünk vele, tehát itt például 173-mal több energiát termelünk, mint amennyit elfogyasztunk. Az oxigénnél 6-tal többet, a víznél pedig 1-jel többet. Az 1-jel több víz az azért érthető, mert viszonylag kevés helyen lehet vizet találni, a Marson viszont elég sok minden használja a vizet, többek között a dómok is, de például az üzemanyaggyár is azt használja. Tehát az a lényeg, hogy itt mindig pozitívban legyél, különösen azért, mert hogyha jön egy fagy vagy meteoriteső, akkor ez egészen biztos, hogy csökkenni fog, és akkor jó, hogyha van némi tartalékod. Ezeket mind az áramot, mind az oxigént, mind pedig a vizet külön tartályokban, illetve akkumulátorban lehet tárolni. Érdemes ezekből is minél többet építeni. Ha tovább megyünk, akkor itt találhatjuk az alapvető nyersanyagokat. Ezek a fém, a beton, a ritka fémek, illetve az egzotikus fémek. Az lenne a cél, hogy mindegyikből legalább ilyen 50%-as tartalékkal rendelkezzél, bár fémet és betont is lehet szerezni a Marson, de ami még ennél is fontosabb, hogy többet termeljél, mint amennyit elfogyasztasz. A fogyasztás egy részből adódik az építkezésekből, más részből pedig a maintenance-ből, vagyis abból, hogy a különböző szerkezetek fenntartásához is fém, beton, elektronika vagy akár gépalkatrész szükséges. Tehát például mondjuk, hogyha ide rákattintunk erre a dómra, akkor időközönként kell neki beton, azért, hogy fönn tudjuk tartani az állapotát, a kondícióját. Vannak olyan szerkezetek, amik pedig már összetettebb termékeket igényelnek, ilyenek például a szélturbinák, ahol már gépalkatrész kell. Ezek az alapvető nyersanyagok, plusz a műanyagot, a gépalkatrészt, az elektronikát és az üzemanyagot is érdemes viszonylag magasan tartani. Eközül a legnehezebb majd a gépalkatrész és az elektronika lesz, azt majd időközönként be kell rendelni. A ritka fémekből készül az elektronika, ugyanakkor arra is jók lesznek, hogy ezeket exportálva pénzt szerezzünk belőle. Az egzotikus ásványi kincsek pedig az aszteroidákban és a Föld alatt is találhatóak, ezekből fognak épülni például a föld alatti dómok. Ezekről szintén szó volt, próbáljuk meg azt elérni, hogy a műanyag esetében 50 fölött legyünk, illetve a gépalkatrész és az elektronika esetében mondjuk 20 lehet a biztonsági készlet. Üzemanyagból elég sokat fogunk termelni, de ez kell a repülőgépeknek, nagyon sok mindennek, illetve a rakéták is ővelük fognak működni,
tehát ebből érdemes minél többet. Részletesebben majd beszélünk róla egy későbbi videóban, hogy melyik nyersanyagot, illetve melyik terméket hogyan lehet előállítani. Az élelem értelemszerűen a lakosoknak kell, tehát addig nem kell foglalkozni, vagy csak nagyon picit az élelemmel, amíg nincsen egyáltalán ember a Marson, és mondtam, hogy kb. A 15-20. nap az, mire ez egyáltalán el fog következni. Előjáróban annyit tudok mondani, hogy ezek az állatfarmok, bár igen vízigényesek, de rendkívül sok kaját tudnak termelni, éppen ezért, hogyha el akarod kerülni az élelemhiányt, vagyis a food shortage-et, akkor inkább ezeket érdemes lerakni, mint azokat az épületeket, amelyek nem állattenyésztéssel, hanem mezőgazdasággal foglalkoznak. Itt találhatók a különböző magok, ezeket időközönként be kell rendelni, ez arra fog kelleni, hogy el tud kezdeni fokozatosan kizöldíteni a Marsnak a térképét. Itt találhatóak a hulladék sziklák, ezek a beton termelésnek a melléktermékei lesznek. Van olyan breakthrough, amellyel ezeket föl lehet használni akár építési nyersanyagként is, de általában inkább csak a szemetet szokták növelni. Itt találhatóak az úgynevezett prefabok, a különböző prefabok előre gyártott épületek, amelyek a földről származnak, és ezek azok, amelyekhez nem kell egyáltalán nyersanyag, hanem csak le kell őket tenni, be kell kötni az áramot, illetve a vizet. Így akkor a nyersanyagokat végig is vettük, nézzük akkor innentől kezdve a kolonistákra vonatkozó információkat, illetve mivel a melónak a nagyobb részét a drónok fogják elvégezni, ezért a drónok is itt találhatóak. 93 drónunk van jelen pillanatban, ezeknek a száma jó, hogyha minél nagyobb, mert ezek fogják elvégezni a különböző melókat, tehát ezek fognak szállítani, ezek fognak építeni, itt meg is mutatom, itt megy a drónocska, lehet egyébként őket egyedileg is testre szabni, a drónok akkumulátorral működnek, tehát időközönként gondoskodni kell arról, hogy ezeket megfelelően fel tudjuk tölteni, vagy egy RC Commanderrel, vagy az úgynevezett Drone Hubbal, amely például itt található. Itt látható az, hogy hány drón prefabunk van, mennyi az, amelyik megsérült, mennyi az, amelyik tönkrement, a megsérült drónokat is helyre lehet állítani. Itt találhatóak a kolonisták, az első időben csak Earthborn, azaz földszülött kolonisták lesznek, az egy nagy mérföldkőnek számít, hogyha végre marszülött kolonistát is sikerül elérned. A kolonistákkal kapcsolatosan egészen részletes statisztika van, erről annyit lehet szintén előjáróban elmondani, hogy igyekezzél minél képzettebb kolonistákat hozni először a Marsra, minél több megfelelő képzettségű kolonista legyen. A megfelelő képzettség az mindenhol más lehet, például a ritka földfém kitermelésnél a geológusok azok, amelyek jó szolgálatot tehetnek. Hogyha tovább megyünk, akkor itt láthatjuk a turistákat, a turisták időközönként meglátogatják a Marsot, eltöltenek egy pár napot itt, majd egy szerényebb összeget fizetve hazamennek. Ezek tényleg csak nagyon szerény összegek az elején, de a későbbiekben majd ezt lehet növelni az úgynevezett RC Safarikkal, a Safari roverekkel, tehát ezzel itt pedig lehet fokozni azt az élményt, amelyben a marsi tartózkodásuk során részesülnek. Itt látható az, hogy mennyi az üres rezidentál, ezeknek a számát érdemes nem ennyire magasan tartani, de mondjuk legyen legalább egy 15-20 helyed szabadon, hogyha jön egy új rakéta, vagy esetleg mondjuk
bevándorlókat kell befogadnod, erre is lehet példa, akkor tud ezt a dolgot menedzselni. Itt látható az, hogy hányan vannak hajlék nélkül. Ez nyilvánvalóan nem túlságosan jó, hogyha hajléktalanok vannak a Marson, hiszen nagyon sokáig nem tudnak megélni ilyen körülmények között. Ez egy nagyon fontos mutatószám, ez azt jelenti, hogy hány üres álláshelyed van. Jelen pillanatban 14, de vigyázzál arra, hogyha először nem tudod megteremteni, és valószínűleg először nem tudod megteremteni a megfelelő feltételeket, mint például, hogy építsél nekik parkokat, játéktermeket, és így tovább, akkor lesznek úgynevezett földbetegek, ez az előbb itt meg is jelent, akik haza fognak menni annak ellenére, hogy idejöttek a Marsra, mert hogy honvágyuk van, ez azért egy eléggé vad világ, nem mindenki találja meg itt a számítását. Éppen ezért a vacant work slotsra nagyon érdemes odafigyelni, és amennyiben ennek a száma túlságosan magas lenne, mondjuk olyan 20-25 fölött, akkor érdemes lehet bizonyos épületeket lezárni, olyan épületeket, amelyek nem létfontosságúak. Például mondjuk itt a Machine Parts Factory-t, ezt lezártam, és azért zártam le, mert Machine Parts-et, vagyis gépalkatrészt be tudok szerezni a földről is egyelőre. Amennyiben majd többen lesznek, akkor majd újra lehet nyitni ezeket az épületeket is. De ezt érdemes jól menedzselni. Amúgy is már 98 munkahelyet lezártam, ez elsőre eléggé soknak tűnhet, de például ezek között van ilyen is, mint mondjuk ez a vállalati iroda, ahol jó lenne, hogyha dolgoznának, például irodisták, de most nincsen annyi emberünk, hogy ezt meg tudjuk tenni. Majd a későbbiekben ez is változik. Itt látható, hogyha megyünk lejjebb, hogy hányan vannak renegátok, ők értelemszerűen csak a bűnözést fogják növelni, és csak a problémák vannak belőlük, hányan vannak földbetegek, ők nem fognak problémát okozni, az örtszik emberek, hogyha jön egy rakéta, akkor az első adandó alkalommal fölszállnak, és hazamennek vele, és az növelheti a munkaerőhiányt. A turistákról már volt szó, illetve itt vannak azok, akik ideiglenesen betegek, nekik megvannak a megfelelő egészségügyi intézmények, ahol gyógyítani tudják őket. Általában a betegség helyett inkább a földbetegség az, ami problémát szokott okozni. Itt láthatók a specializációk, mint mondottam, próbáljál meg olyan embereket hozni, akiknek valamilyen képzettségük már van, tehát azt már a földön megszerezték, különösen, hogyha nincsen iskolád, illetve egyetemed. Vannak botanikusok, mérnökök, geológusok, orvosok vagy egészségügyi szakemberek, tudósok, illetve irodisták. Mindegyik más-más munkahelyre illeszkedik, más-más munkahelyre. Jó, például mondjuk bányába küldesz el dolgozni, egy irodistát azt értelemszerűen nem fogja szeretni, azért kapni fogsz majd valamilyen levonást, illetve ő rosszabbul fog érezni magát, és nagyobb eséllyel lesz földbeteg. Így akkor végigvettük a nyersanyagokat és a kolonistákat, nézzük a következő részt. Itt az látható, hogy hogyan halad a Mars kizöldítése, illetve az élhetővé tétele. Ez az atmoszférát fogja jelenteni, jelen pillanatban 0% a Marsnak a légköre, ezeket majd a karbonét processzorokkal lehet növelni, amennyiben 25% lesz, akkor már toxikus eső esni fog, amennyiben 40%, akkor már rendes eső fog esni a Marson, és így tovább. A 95%-ot kell elérni ahhoz, hogy belélegezhető levegő legyen a Marson, vagyis az azt jelenti, hogy ne legyen szükség dómokra. Ez egy nagyon lassú folyamat. Itt a még későbbi stádiumban sem kezdtem még el az atmoszférát megcsinálni, de most már ez majd a rendes Surviving Mars streamekben meg fog történni. Itt látható a hőmérséklet,
fokozatosan elkezdik melegíteni a Marsnak a felszínét. Itt láthatóak a különböző mérföldkövek, lehet látni, hogy ez nagyon-nagyon lassan, tehát 10%-onként megy fel. Itt látható az, hogy milyen vizek vannak a Marson, lehet majd különböző tavakat ásni, és oda egy idő után, ez is nagyon lassú folyamat lesz, majd tiszta víz is kerülhet. Az elején ilyen piszkos víz kerül, aztán pedig majd tiszta vizet is lehet önteni bele, illetve tiszta víz az esők formájában is fog belekerülni. És végül itt látható az, hogy hogyan halad a Mars kizöldítésének a folyamata. Egyelőre 0,01%-kal, tehát iszonyatosan lassan megy a Marsnak a zöldebbé tétele, ezt pedig ez a szerkezet fogja csinálni, amely a magokat felhasználva lassan zöld felületűvé varázsolja a Marsot, de ez egy nagyon-nagyon lassú folyamat, ez még lassabb, mint a hőmérsékletnek az elérése. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ez volt a Surviving Mars Akadémia második része, ahol a kezelőfelület alapjait ismertettem. A következő részben áttérünk a kezelőfelület alsó részére, amely már a kolónia irányításával kapcsolatos információkat, illetve beállításokat fogja jelenteni. Várlak benneteket akkor is. Addig is legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!